Recimo, možemo da otvorimo znači, slobodno dovedite kod god hoćete. Meni žao što i vi niste ostavljali, vi ćete biti da nam radite.
su i dr. Gabor Vretnik, zamjenik direktora, gospodin Salomon Palov, pomoćnik za međunarodnu saradnju i gospođa Violeta Kitreki, među autorima, također autorka izvješća. Želim da kažem da je prošle godine Istorijski arhiv Beograda potpisao sporazum o kulturnoj saradnji sa arhivom Budimpešte i ovo je, tako da kažem, prvi korak u rođenju jedne nove oblasti u kojem se je nužnost povezivanja arhiva u regionu zadatak koji podrazumeva i otvaranje novih naučno-istraživačkih polja i bolje poznavanje naše sopstvene istorije, jer ako jednu stvar možemo da kažemo, to je da nam je istorija sigurno zajednička i da mnoge stvari kolege iz Mađarske mogu naći u našem arhivu, pošto i mi za našu istoriju mnoge stvari možemo naći u arhivu Budimpešte. Dakle, ovo je jedan početak na korist nauke, historiografije pre svega, u ovom slučaju i arhitekture i u korist kulture uopšte. Dakle, zamolila bi u tom smislu i gospodina Vargu da nam se obrati, on ima gospođicu arheologilac sa mađarskom na srpski, tako da neće biti problem. Azonban mindig azt szoktam mondani, hogy nem vagyunk különbek a múzeumnál, mint legetár, a könyvtáraknál, csak teljesen mások. U Mađarskoj arhivi spadaju među društvene institucije, ali ja uvek kažem da arhiv u stvari i nije u mnogim stvarima drugačiji od biblioteka i muzeja. A kulturális szféra, a kulturális minisztériumhoz tartozunk, azt mondják, hogy igazság szerint levéltárosok vagyunk gyakorlók a kultúra része, a közigazgatási funkciókat befejezi. Arhivi spadaju među prodati tu sliku ili prikazati tu sliku koju mi čuvamo. Gyakorlatilag azt szoktuk nevezni, ötletileg bemutatni, igazolt sokkal nehezebb látványosan a közönség előtt tárni, és azon ott a terv, a nyomó új terményen, amikor tavaly előtt egy olyan 1 kilométernél a Šta možemo najbolje prikazati, naravno dokumente ne, pošto od planova godišnje naš arhiv prima otprilike dužni kilometar, ja smatram da bismo trebali prikazati sve više planova. Ez 1873 és 1960 közötti engedélyezési tervdokumentációja Budapesten. Ovi planovi spadaju u period druge polovine 19. veka. És tavaly Magyarországon a 2008-as évet a reneszánsz évének nevezték el, kiáltották ki. 2008. godina je proglašena u Mađarskoj godini renesanse. És mivel hát azért reneszánsz emlékeket Budapesten a földalatt lehet csak találni, még egyfajta emlékeket igen, ezért úgy gondoltuk, hogy ha nincs reneszánsz építészeti dokumentációnk, akkor a neoreneszánsz építészet dokumentációit próbáljuk bemutatni. Pošto renesansna arhitektura se ne nalazi u Budimpešti izvan zemlje, ja sam smatrala da bismo trebali prikazati neorenesansu. Én azt gondolom, túlzás nélkül, hogy mégis a tavalyi év leglátványosabb, leggazdagabb kiállítása mindenképpen a fővárosi rendőrtár adta be. Smatram da je jedna od najboljih izložba prošle godine baš bila ova naša u arhivu. Nem véletlen, hogy Szerbiában, annak is elsőlegesen a vajdasági részében, ez most már a 4. vagy 5. helyen volt, ahol ezt a sikeres kiállításunkat vándoroltak
već peta pre ovog otvaranja izložbe, ona je već bila u Novom Sadu, u Sentu, Zrenjaninu i u Kikindi. Tavasszal úgy vidékenyítottunk, azóta volt Nagykikindán, Zentán és Nagybecseren is most Znači, počevši od proleća, ona je preputovala svoje godine. Én bízom benne, hogy mindenki jövőjére és megelégedésére tiszteljük ezt a kiállítást, és én nagyon köszönöm, hogy igazolta azt, hogy a Remetelen Példárban ezt a kiállítást fogadták. Ja se nadam da će se ova izložba svima dopasti i zahvaljujem se gospodin direktorici što nam zbrinula ovu izložbu. Persze természetesen az anyag az kevés ahhoz, hogy akkor a kiállítás legyen, ezt embereknek meg is kell tudni formálni. Naravno, građa nije bila dovoljna za pripremu ove izložbe, potrebni su bili i ljudi. Ez a kiállítás így, ahogy most ott is tetszenek látni, létrehetett, ebben nagyon nagy szerepe volt Hidvégi Villetának. Za postavljanje ove izložbe je bila potrebna Violeta Hidvégi, Vidók Pána Pál Vituk és Csáki Tamásnak, aki most éppen Bácsoran. i Tomaš Čaki isto bio potrebno koji je sad odsutan u njemu Parizu. És persze természetesen a Budapest Főváros levétel a tudományos munkatársai. I naravno bili su potrebni i naučni saradnici Budimpeštanskog arhiva. És hogy ez a Szerbiában vándoroltunk, mindig itt egy levéltáros segítség. Nagyon sokan segítettek, ők pedig úgy hívják, hogy Fodor István, ő a gazdasági levéltárak segítségének az elnöket éven keresztül. Za put ove izložbe kroz, recimo sad, skoro cijelu Srbiju bio je potreban još jedan arhivist iz Vojvodine, on István Fodor iz Sente. Ez Belgrád egyes részéről is elmondható, a magyar főváros építészetében az 1890-es évekig szinte egyedül alkotó stílus, máig meghatározza az ebben az időben kiépült belső negyedek városi tehetőségét. Izložba arhiva grada Budimpešte pokazuje na značaj neorenesansne arhitekture u glavnom gradu Mađarske. Neorenesansa kao odjek iz turizma u Evropi se pojavila 1830-ih, a u Mađarskoj 1860-ih godina, a oslanjala se uglavnom na karakteristične forme italijanske, nemačke i delom francuske renesanse. U Budimpešti je do 1890. godina preovladavajuća neorenesansa odredila izgled unutrašnjih kvartova i prostora grada, kako to možemo primeniti i u Beogradu. Az 1860-es osztrák-magyar kiegyezés és a Kárpát-medence meghódításának 1000 éves évfordulójáról megemlékező 1896-os ünnepségek közti korszakban a magyar főváros addig nem látott gazdasági és társadalmi átalakuláson keresztül. Mindez tükröződött az építészeten is. Új főútvonalak születtek, elkészült és kiépült az Andrássy út és a Nagykörút. A nagyrétű iparosodás következtében felhúzott lakosság számára egyre nagyobb számú épültek, erősen eltérő életű és komfortú lakásokat tartalmazó szélházak, amelyek külsejükben arisztokrata palotára és nem annyira egyszerű polgári lakóházra emlékeztettek. A romantika középkorias keleties építészete helyett a mechanikus polgárság és a főváros arisztokrácia a reneszánsz főként arra-itáliai ágához. A mintakövetése a reneszánsz emberizállal ezt egy megmozdulást is kifejezte. A 19. század második felének egyike saját korában Jubilarne rumunjske godine, znači 1896. godine, glavni grad Mađarske je prošao kroz velike ekonomske i društvene promene, što se naravno odrazilo i u arhitekturi. Nastale su nove glavne ulice, izgrađen je Andrašijev put i Veliki Kućni bulevar. Zbog konstantnog porasta broja stanovnika građene su nove stambene zgrade sa stanovima za iznajmljivanje. Ovi stanovi su bili različitih veličina i komforta. Ove zgrade su po svojoj spoljašnjosti više nalikovale na aristokratske palate nego na obične građanske kuće.
Jačanjem građanskog društva sve više je potiskivana arhitektura romantike sa srednjovekovnim i orijentalnim elementima, te posredstvom višekvenstva koje se masovno nastanjivalo u Budimpešti, renesansa postala sve zastupljenija. A reneszánsz egészében csak ritkán másolt reneszánsz példák. A reneszánsz egészében csak ritkán másolt reneszánsz példákat, mint a budapesti Terész-körúti Batthyány palota, a Finesztei Szkóci palota alkalmazását. A 19. század második felében bérházai és középületei a példának tekintett reneszánsz épületeitől a legtöbb esetben eltérő léptékűek voltak, így a reneszánsz minták egészükben nem voltak növekedők. A kor építészei a reneszánsz formaelemeket, homokrati sémákat átfogalmazva az új épülettípusok igényeihez igazodva alkalmazták. Nagy figyelmet fordítottak az alapra gondoló szerkesztésére. A térszervezés ugyanolyan fontos lett, mint a tömeg és homlokzatformálás. A fogadóterek, előcsarnokok, lépcsőterek, közlekedők mérete a reneszánszhoz képest jelentősen megnövekedett, szembetűnő a belső közlekedési rendszer tiszta felépítése, az alapra stimulált tekintető világos szervezése. Nella Renesanza je preuzela renesansne planove u celini, na primjer fasada palate Batthyány na Terezinom kružnom bulevaru u Budimpešti je ista kao fasada Strozi palate u Firenci. Najemne zgrade i zgrade društvenih ustanova su ličile na renesansne građevine jer su naravno korišteni renesansni oblici i forme, ali u drugim merama koje su bile u skladu sa novim zahtjevima. Znači, obratili su pažnju na nacrte, a organizacija prostora je dobila isti značaj kao na primjer fasada. Teritorija javnih prostorija, stepeništa, predvorija i hodnika je povećana, a organizacija unutrašnjih delova zgrada je postala jasna i logična. Az 1870-es években nagy hangsúlyt kapott az életreneszánsz építészet formakincsének alkalmazása. Az 1880-as évek második felében az addig domináns itáliai életreneszánsz formák és a többszerű zárt épületmondó helyett egyre több építész fordult a festői, aszimmetrikus, kompozott és tömegkompozícióval, az egyedi épületek hangsúlyosabb városképű megjelenését lehetővé tevő német és francia reneszánsz formák, majd a barokk építészet eszköztárat. U 1870. godinama arhitekti koriste u sve većem broju elemente kasnije renesanse. Od druge polovine 80. godina do tada korištene forme kasne italijanske renesanse, zatvorene konture građevina u obliku blokova bivaju sve više zamenjene s asimetričnim fasadama. Na ovaj način pojedine zgrade su sve više izdvajaju iz ambijenta koji ih okružuje. Ukrasne forme koje su uzete iz nemačke i francuske renesanse vremenom se približavaju crtama barokne arhitekture. A bemutatott műveket a főváros köz- és magánépületeinek egykori engedélyezési terveiből, valamint épülményhozós hagyatékából válogattuk. A tervmásolatoknál az épületekről főként Klöth György, a 19. század egyik neves fényképésze által készített korabeli fényképek gazdagítják az anyagot. Néhány fontos, de már nem álló épületet a Budapesti Műszaki Egyetem építész hallgatói által készített modellek segítségével idézünk. Az egyik monitoron a változás látható a kiállítás képanyagából, míg a másikon az ebből Orbán Gergő által összeállított animációs film. Pored dokumentacije o javnim zgradama, ova izložba sadrži i širi izvor planova privatnih stambenih objekata. Prikazana dela su izabrane iz registra Zavoda za izdavanje građevinskih dozvola i iz dokumentacije čuvenog projektanta Mikloša Iglu. Izložbu dopunjuju fotografije iz tog vremena, delovi zbirke fotografa Đerđa Kles. Neke važne, ali ne već nepostojeće zgrade prikazujemo u obliku maketa, oni su radovi studenata Budimpeštanskog tehničkog univerziteta. Na jednom monitoru prikazujemo izvor iz slika izložbe, a na drugom animacijski film Rad Grgora Orbana. Kiállításunk tanulmánynak egyik része az 1870-1890 közötti kor. Néhány jelentős fővárosi épületét tárja a közönség elé. A kiállítást kísérő katalógusban ezek egy részét egy rövid ismertető elemzi. A
A termásolatok bemutatják a neoreneszánsz építészet formai sokféleségét. A művek képviselik a korszak vezető mestereit, többek között már korábban említett Ipla Miklós, Hoffmann Alajos, Weber András. Jelzik a korabeli építészeti feladatok sokrétűségét is. A bemutatott épületek az egykori Erzsébet-téri kioszktól a historizmusból való elszakadás kezdetét jelző Váci utcai Donát házig terjed. A neoreneszánsz a közvélekedés a világi építészetre jellemző stílus volt, mi a pesti belváros két templomának, a Ferences és a Szerdika templomnak a reneszánsz ízű átépítési terveit is bemutatjuk. Na panovima predstavljamo vam neke od važnih budimpeštanskih zgrada iz razdoblja između 1870. i 1891. godine. U katalogu naše izložbe nalaze se dodatne informacije o ovim zgradama. Zgrade su građene po planovima vodećih arhitekta, među kojima trebamo spomenuti Mikloša Igl, Aleša Hausman i Antola Weber. Spektar prikazanih zgrada traje od paviljona na trgu kraljice Elizabete do poslovno-stambene zgrade i magazina braće Tone. Osim spomenutih želimo istaknuti planove Franjevačke i Servinske crkve koje su bile pregrađene u neorenesansnom stilu. A tablók másik része épülettípusok szerint tagolódik. Az egyes épületfajtákat bemutató egy vagy több tabló a városi és az állami közigazgatás, oktatás épületein túl a művelődés és az üzleti élet jellegzetes épületeinek másolatai szerepelnek. Bővebb válogatást nyújtunk a város épületállományának többségét hirdető és levéltárok gyűjteményeiben és túlsúlyban lévő lakóháztervekből. Itt a szerény földszintes lakóháztól sokudvaros Erzsébetvárosi bérkaszárnál át a palotának is beinduló nagykörúti bérházon és az Andrássy úti polgárszínán keresztül a Dunaparton vagy a Nemzeti Múzeum körül emelt arisztokrata és nagypolgári palotákig terjed a sor. Na drugom delu panova prikazani su različiti tipovi zgrada, planovi zgrade gradske, odnosno državne uprave, prosvetne institucije, kulture i poslovnog života. Istaknute su stambene zgrade jer su se ti planovi nalaze u najvećem broju našoj građi, obične prizemne kuće, veliki stambeni blokovi sa više unutrašnje dvorišta u Eržibet-Varošu, najemne zgrade na Velikom kružnom bulevaru koje već izgledaju kao palate, vile bogatog građanstva na Andraševom putu i aristokratske palate kraje Dunava i u okolini Nacionalnog muzeja. A kiállítás a magyar főváros építészeti örökségének egyik legértékesebb korszakára irányítja a közönség figyelmét, tudatosítja az 1860-1890 közötti évtizedek budapesti építészetének gazdagságát, magas művészi színvonalát. Végül szeretném megköszönni kurátortársaim Vittéki Violetta és Csáki Tamás nevében is azt a vendégszeretetet, kedvességet és sok segítséget, amit a Belgrád levéltárának összes dolgozójától kaptunk a kiállítás építése során. Köszönöm szépen! Mi na kraju se želim zahvaliti u svoje ime i u ime svojih kolega Violeta Gidvig i Čaki Tomaš na lepom dočeku i suradnji i velikom pomoću što su nam Beograđani i kolege iz Beograda pružili. Zahvaljujem vam sve.